Apuskás hírmondót látják, köszöntöm Önöket. Lássuk, mit játszottak csapataink a hétvégén. Megvan az ötödik győzelem az élvonalban. 4 gólt lőttünk a Paksnak. Urblik József szép és fontos gólt szerzett. Nagyon kellett. A hiányzók ellenére MB3-as csapatunk is begyűjtötte a 3 pontot Fehérváron. 4-2-re győzött NB1-es együttesünk a Paksi FC ellen a bajnokság 9. fordulójában. Már 17 gólnál járunk, amely a második legtöbb a pontvadászatban, a tabellán pedig a 4. pozíciót foglaljuk el. Gévai megint, lágy ívelés előre, Meissner nem tudta elfejelni, így viszont Könyves be tud mögé kerülni, és be is viheti a 16-oson belőle, Könyves még lassan gólhelyzetben, Könyves lövi el, vezet a Paks! Nagyon sokszor beszélünk meccsek alatt a helyzet kihasználás hatékonyságáról, hát ez most az volt, Gyurcsó gurítja be középre a labdát, ott a gólhelyzet, és megvan az egyenlítés. Ez gyorsan ment. Vanecek. Gyakorlatilag 2 percen belül egyenlíteni tud a Puskás Akadémia. A gólszerző 17-essel, David Vanecek. Itt kapta meg Vanecek a labdát, Gyurcsó visszateszi középre, és ez volt itt a kulcsmomentum, ez a zseniális sarkazás. Ezt is azért jegyezzük meg mindenféleképpen. Knezevics-től. Szolnoki befelé tudja passzolni. Urblik visszapattan elé a labda szerencsével. Urblik gólhelyzetben, és vezet a Puskás Akadémia. Nagyon egyedül volt Urblik bent középen. Meg tudta tolni a labdát, át tudta venni a labdát, meg tudta nézni, hogy hova rúgja majd el. És az ő góljával meg is fordítja a meccset a Puskás Akadémia. Így aztán különösebb izgalom nélkül túl vagyunk ezen a szabadrugáson. Itt viszont van izgalom, főleg így, hogy üres a kapu, és Gyurcsó góljával 3-1. Óriási paksi védelmi hiba már megint. És ugye Holzer kijött a kapujából, így aztán Gyurcsónak olyan nagyon nehéz dolga nem volt. A második félidő elején tehát 2 gólosra növeli az előnyét a Puskás Akadémia. Szabó a bal oldalon, csak Könyves középen. Fejősről kifelé pattant a labda, ez egy jó csel, Pap még mindig. És gól! Érdekes volt. Itt kerül ugye Paphoz a labda, igazít rajta egyet, megcsinálja a cselt, még egy csel és ellövi. Talán Hegedűs sem számított rá, hogy hagyják lőni egyáltalán Papot onnan közelről, de hát 2 csel után tisztára játszotta magát. 3-2. Gyurcsó nem adhatja át a másik oldalra, mert les lenne. Gyurcsó a 16-oson belül, és elmegy keresztbe a labda. Gyurcsó még! Óriási gól! Arra várt Holzer, hogy esetleg beíveli Gyurcsó Ádám ezt a labdát, hát beívelte csak a kapuba. 4-2 a Puskás Akadémiának. Hát ritkán látható nagy gólok mérkőzés ez. De ezt vajon Holzer hogy nézhette be ennyire? Visszacsavarta Gyurcsó a rövidre a szabadrúgást. Urblik József szerezte a második találatunkat, amely különösen fontos volt, hiszen azzal vettük át a vezetést. Úgy gondolom, hogy közel voltam a kapuhoz, nem akartam rüsztel rúgni, mondom, megpróbálom eltenni mellette, hál' Istennek sikerült. Nem tudsz kis gólt rúgni? Hát, kis gólt, hát az a lényeg, hogy bemegy, nem tudom, hogy kis gól vagy nagy gól volt, de úgy gondolom, hogy fontos volt a csapatnak, hogy gólt szereztünk, és 2-1-re átvettük a vezetést. Az tudatos volt egyébként annál a gólnál, hogy Szoszó befelé passzolt, az az összjáték? Hát edzésen ilyen csináltunk ilyeket, én még akartam játszani a Knezóval egy double passzt, vagy hogy mondjam, kényszerítőt, de nem sikerült, de így volt a jó, hála Istennek. Jól jött az egyenlítő gólunk, hogy korán jött, az meg főleg, mennyire éreztetek magatokon akkor nyomást? Hát nagyon rossz volt, ahogy megkaptuk a gólt, ezt is mutassa a csapat erejét, hogy vissza tudunk 10 perc alatt jönni a meccsbe, megfordítani első fél időben még, és ez mutassa a csapat erejét. Trúgtunk 4 gólt, ez eddig a legtöbb a fordulóban, és most már van egy elég szép veretlenségi szériánk is. Hogyan értékeled ezt? Hát jó lenne megtartani, ugye nagyon kellene a pontok, fent akarunk lenni első minimum 5-be, úgyhogy reméljük, hogy így fog sikerülni a további meccs is, és ott maradunk fent. Nyert az MB3-as csapatunk is a nyugati csoport 11. fordulójában. Idegenben vertük a Fehérvárt.
Libek indítása, ezek szerint nem volt les, ezek szerint nem volt les, viszont akkor, ha nem volt les, akkor megvan a vezető találat. Burányi Tamás góljával a 20. percben előnybe kerül a Puskás Akadémia második csapata. A magyar a 16-os vonalán marad, Fülöp és Libek pedig a felező vonalnál várja azt, hogy esetleg jöjjön egy gyors indítás, de előtte viszont még egy hatalmas fehérvári lehetőség. Hát ezt Dinnyi és Olivernek azt gondolom meg lehet köszönni. Jön az újabb ívelés, és ezt viszont már nem lehet túlélni. Vágó Gábor góljával a 31. percben egyenlít a hazai csapat. Burányi László Noelhez. Vissza Burányi. Jön a beadás. Ott a fejes gól! Fülöp érkezett középen. 81. perc. Megvan újra a vezetés, ugye 0-1 után most 1-2-nél is. Fülöp Lóránd Burányi beadása után. Burányi így gól-gól passz a mérkőzésem. A stáb ezt kérte, ezt a játékot. Futballozzunk, merjünk játszani, úgyhogy egész héten erre gyakoroltunk, helyzeteket alakítottunk ki. Azt gondolom, hogy jó ellenféllel találkoztunk, az ellenfél abszolút jó partner volt, ők is győzni akartak, tehát nem tolták be a buszta kapujuk elé, úgyhogy ezért láthattak a nézők egy jó mérkőzést. Csak a végén tudtuk őket megtörni, úgyhogy a sokadik zicserünk végre bement. Csapatjátékról beszélünk, de engedd meg, hogy Burányi Tamást külön is kiemeljem, és ez, ahogy álmosolj, azt gondolom, hogy egyetértesz velem, hogy a meccs legjobbja, a meccs embere volt, talán ugye góllal, gólpasszal zárt, kifejezetten jól ment ma neki a játék. Én inkább mást emelnék ki. Én a Bokros Szilárdot emelném ki, hogy fantasztikusan védekezett, fantasztikusan építette a játékunkat, meg az egész csapatot. A Bura azt csinálta, amit tud, ezt tanítja a gyerekeknek, a korosztályoknál. Ő egy segítségünk a csapatnál, nem rajta múlik, vagy dől el az egész, de örülök neki, hogy belülről tudott segíteni. Tulajdonképpen szinte ez a belső mentorálás, de nem rajta fog múlni. Az a 6 fiú, aki elment az U17-es VB-re, ők a mi jövőnk. Úgyhogy, ha itt vannak, ők játszottak volna, és ők is fognak játszani, mert bennük hiszünk, meg ebben a csapatmunkában, amit itt a stáb, a Szélesi Zoli és ezek a fiúk csinálnak. Lássuk a hétvégi utánpótlás eredményeket. Több csapatunk szünnapos volt, az U15 azonban rangadót nyert a Kisvárda ellen. A lányoknál az U16-os és az U14-es együttes is magabiztos sikert könyvelhetett el. Az U14-es fiú gárda is a listavezető még hibátlan Kisvárdát fogadta. 2-1-re nyertünk, amely azt jelenti, hogy már csak Kádár László fiai veretlenek a bajnokságban. Jól van, Rózsa elszabadul az emberétől, bent a büntető területen belül, jó a csel, és még egy, el lehet rúgni a kapu, s mellett. Kisvárdai szabadrúgás. Na nézzük. Jónak tűnik. Kell a fej. Mellé. Na nézzük a szögletet. És ott van a lövőhelyzet. Kapufa. És aztán a kapusról hagyja el a labda a játékteret. Szöglet lesz. Ó, és most megindulhat Vajda Milán. Vajda, nem esik el, üres a kapu, be lehet az rugni, bet van! Vajda Milán, nincsen les, vannak viszont védők, Vajda elviszi az embere mellett, aztán lepattannak róla, háttal a kapunak, viszont jól adja be a labdát középre, és gól! A partjelző azt mutatja, hogy a labda áthaladt a gólvonalon. Rózsa. Bizony nem figyeltünk, és ebből lehet egy helyzet. Be egy passz középre, öngól! Mindenki védekezzen! Hajjaj, hajjaj, nagy a baj! Hatalmas védés! Nincs még kint a labda, fiúk! Letelt közben a hosszabbítás is már. Ott a helyzet még! És a lövés! Hatalmas védés! A Puskás hírmondót látták, köszönjük a figyelmet! Viszontlátásra!